Gondolkodtatok már azon, hogy mitől fenntartható egy konyha? Számomra attól, hogy pontosan tudom, hogy honnan érkeznek az alapanyagok. A szivárványos pisztránk Tapolcáról jött, a Tavasbarlangból feltörő rendkívül tiszta vízben nevelik őket. Nem utazik több ezer kilométert, és egész évben frissen elérhető. Csengeléről származik, ez a fehér spárga, tegnap éjszaka mentem érte. Van termelői jussajtunk, remek magyar tejfölünk és tejünk, illetve metélő fokhagymánk, amit innen szedtem a kertből. Szivárványos pisztrángot készítünk polentával, népies nevén puriszkával, friss párgával, tejfölmártással, amiben teszek némi nemzetköziséget. Az ebédünket muszáj a polentával kezdenünk, mert annak kell a legtöbb idő. 4 kiló kukoricadarához körülbelül 1 liter folyadékot szoktam adagolni. A darát megpirítom, majd felöntöm tejjel. Ezt ismétlem még 3-szor. Most jön ez az alapanyag, amitől nagyon sokan félnek, a friss hal. Eltávolítom a hal fejét és farkát, ollóval levágom az uszonyait, majd a gerinc mellett haladva lefejtem a húst a csontról. A polentet folyamatosan kevergetni kell, mert nagyon hamar leég. Azért használok tejet, mert sokkal sejmesebb így a végeredmény, mintha vízzel csináltam volna. A megfőtt polentát beöntöm egy tálba, és hagyom megdermedni. A fehér spárgát érdemes megpucolni, hogy ne legyen fás az íze, de mivel ez egyenesen a termőföldről érkezett, ezt a lépést kihagytam, annyira friss és zsenge. Jó illata van. Pár szem zöld borsót teszek hozzá, hogy legyen zöld is a tányéron. Időközben kihűlt és megszilárdult a polentánk, szép hasábokra vágom. A hasábokat újra megforgatom kukoricadarában, és olajban kisütöm egy extra ropogós rétegért. Jöhet a hal sütése, a bőrét szárazra itatom, és úgy teszem a forró serpenyőbe. Fontos, hogy ne rázogassuk, a hal bőre pár perc után el fogja engedni a serpenyőt. Kukucskálni azonban ér. Kész. Végezetül készítsük el a mártást, magyar tejfölt használok, körülbelül 2-3 kanállal. A tejfölmártásnál nyitok a világra, pár szem szardellával és pisztrán kaviárral ízesítem, hogy legyen mivel villogni az anyós előtt. Rakok bele friss metélő fokhagymát innen a kertből. Most is otthonra tálalunk. Kezdem a kívül ropogós, belül lágy polentával, jön a vajonpirított spárga, a ropogós bőrű pisztránk, pár szem zöld borsó, és végül a tejfölmártás. A legvégére szedünk rá a termelői jussajtból. El is készült a pisztránkfogású. Ha tetszett ez a videó, akkor kérlek iratkozz fel a csatornámra újabb gasztró videókért.